mai híreink. Sztrájkol az Országos Egyszerre Megoldható Dolgok Szövetsége. Vihar tört ki a Szabadság szobor lábánál. Továbbá közlekedési hírek. Vízszállítású hírek. A 8-as metró tragikus ünnepsége és végül időjárás. Ismét sztrájkol az Országos Egyszerre Megoldható Dolgok Szövetsége. Mivel szerint a kormány által hozott új rendelet túlságosan bonyolult, a sztrájk feltétlenül 4 évig tarthat majd, mivel akkor hoznak egy másik törvényjavaslatot. Üdvözlöm Önöket a Maxor híradóban. Itt a Maxor videótelevízió. Mint tudják, avagy nem, most lett a Maxor videótelevízió 5 éves. 5 évvel ezelőtt indult pontosan. Üdvözlöm nézőinket a Maxor híradóban. Mai híreink. Megjelent a Maxor statisztika 21. kiadása. Továbbá a Maxor szabályzatkönyv 5. kiadása. Ezek a Maxor hírei. Annyi a hírünk, hogy nemrég jelent meg a Maxor hírozó legújabb kiadás. Híradó 2011. 5. hó 27-e. A nevem Béni Csaba. Önök a Maxor VTV híradóját látják. Nem sokára indul a Maxor internetes televízió, mert 5 Maxor műsor ismétlődik folyamatosan. Időnként frissítve a tévé indulására kész. Köszöntöm Önöket! Ezek a Maxor hírei. A központi nyilvántartás szeptember 1-én kísérleti üzembe elindult. Köszöntöm Önöket! Ezek a Maxor hírei. Már előkészületben van az új szabályzatkönyv, melyben rögzítjük a központi nyilvántartást, és bővítjük, javítjuk az eddigi szabályokat. Változatos évet zárunk. Jelenetek, amiket nem láthattak. Nagy változások a weboldalaknál. Az idei év utolsó Maxor híradóját látják. Megcsúszott Pista bácsi, nem lett komolyabb baja. Kifozottak egy panamati italozatát, kár akár 5000 is lett. A Paksi Automobilben sikeresen kicseréltek egy villanykörtét. Mi van? Önök most nem látnak semmi, de mi a fene történt itten? Na. Végre helyre lehet. Jó ember. Tehát, jó napot mindenkinek! Ezek a hírek! A Maxor tervezi, hogy visszahozza a múltból a régi mellékcégeit. Kedves nézőink, most a Maxor Társaság kiadványainak felfüggesztéséről szóló közleményt hallják. Tisztelt tagok! A Maxor Társaság úgy dönt, hogy határozatlan időre felfüggeszti egyes kiadványai megjelentetését.